Köszöntöm nézőinket, Önök Kaposmenti magazinunkat látják, Jela Jászmin Grace vagyok. Lássuk, mit kínálunk mai műsorunkban. Gazdasági erősödést hozott az év Dombóvárnak. Mikulás futás és adventi vásár Attalában. Kapos szekcsőre is megérkezett a Mikulás. Meggyulladt a második gyertya a dombóvári adventi koszorún. A trófeáikat állították ki Dalmandon. Gazdasági erősödést hozott az év Dombóvár számára, mutatja mindezt az, hogy nem volt szükség a rendelkezésre álló folyószámla hitel felhasználására, mondta el Pintér Szilárd polgármester. Bár a hitel összeg a jövő évre is rendelkezésre áll, a városvezető annak a reményének adott hangot, hogy továbbra sem lesz szükség a rendkívüli banki segítség igénybevételére. Jelentős javulást mutat Dombóvár pénzügyi helyzete, jelentette ki Pintér Szilárd polgármester. A város jelenlegi vezetése 500 millió forint építési és 200 millió forint számlahitellel a háta mögött vette át a hivatalt, ebből ma szinte semmi nincs már. 2020-ban már látszottak a biztató jelek, 2021 még mindenféleképpen azt gondolom, nagyon nagy előrelépés volt, hiszen az elmúlt évek hagyományait folytatva a városon 200 millió forint folyószámlahitel igénybevételét kezdeményezte, mert minden decemberben kell töltenünk. 2021-ben befolyószámlahitelből egy forintot nem vettünk igénybe, likviditásunk mindig megfelelt, szállítókat határidőre tudtuk fizetni. Ám de úgy gondoljuk, hogy egy biztonsági tartalék mindig kell lenni, hiszen az önkormányzat bevételei ciklikusak, hiszen a helyi dolgozók tavasszal és ősszel jelentkeznek, ezért testetünk úgy döntött ma, hogy ezt a folyószámla hitelkeretet megfelezés 100 millió forintot fogunk igényelni számlavezető pénzintézetünktől. Remélem, hogy jövő év is hasonlóképpen fog alakulni mindez idei, és egy forintot nem fogunk igénybe venni, de biztonsági tartalék nélkül nem szabad elkezdeni egy évet. Egy pályázati lehetőség újabb közösségi és sporttér kialakításának ötletét vetette fel Dombóvár képviselőtestületében, melynek leginkább a kerékpársport hívei örülhetnek. Önkormányzatunk megvizsgálta is több helyi fiatallal egyeztetve úgy döntöttünk, hogy egy pumpapályát építünk a Gemcsarnokkal szembe. Nyilván ez a pálya több szempontból is érdekes, hiszen egy ötfunkcionális pálya, szinte mondhatnám, hogy kortalan, gyakorlatilag a rollerrel, a görkorcsolyával és bármiféle kerékpárral biztonságosan használható. Remélem, hogy hozzáfűzött reményeket be fogja váltani, és amit még ennél jobban is remények, hogy fogunk nyerni a pályázaton, hiszen 50% támogatás megítélését követően tudjuk csak megépíteni ezt a pályát, amely az önkormányzatunk 13,5 millió saját erőt vállalt. Minden esztendőben az önkormányzatok támogatást nyújtanak azoknak a felsőoktatásban tanulóknak, akik tanulmányi eredményeik vagy szociális rászorultságuk okán pályázatot nyernek a Burza Hungarika alapból. Dombóváron döntés született az idei támogatási rendszerről. Burza Hungarika pályázatok elbírása is megtörtént a Ománybizottság által, ezeket a döntéseket ma jóvá hagyta a képviselőtestületünk. Az előző évhez képest több mint 10 000 több igény érkezett, ezért a költségvetésben rendelkezési forrás keretet megemeltük, hiszen hogyha az igényeket kielégítettük volna, 7500 forintot kaptak volna csak a fiatalok, a tavalyi 9000 forinthoz képest. Ezért képviselőtestetünk úgy döntött, hogy számukra a fiatalok nagyon fontosak, és nem, hogy csökkentettünk, hanem még 1000 forinttal emeltünk is, és mindez 54 pályázó 10 000 forintot fog kapni a vonta támogatást. Mikulás futást és kézműves vásárt rendeztek Attalában advent második hétvégéjén. A rajtvonal mögött piros sapkában sorakoztak fel a résztvevők, több tucat gyermek és felnőtt szaladt vidáman a faluban. Az Együtt Attala Jövőjért Egyesület ismét adománygyűjtést szervezett a felajánlásokból az időseknek, rászorulóknak és a nagycsaládosoknak szeretnének tartós élelmiszerekből álló csomagot eljuttatni karácsonyra. A télapó vezényletével indultak útnak a résztvevők az advent második vasárnapján szervezett Mikulás futáson Attalában. Több tucat mozogni vágyó fiatal és felnőtt szaladt végig a faluban, Mikulás sapkában a fejükön. Ez volt ugyanis a részvétel feltétele. A célba érkezőket forró itallal várták a szervezők. A parkban kézműves vásárt rendeztek, több mint 10 árus kínálta portékáját az érdeklődőknek. Attala életében katolikus falu lévén nagyon fontos szerepet játszik a karácsonyi időszak, az adventi időszak. Ezt mindenféleképpen minden évben úgy kezdjük, hogy a Betlehem megépítése megtörténik az attalai főtéren. A közfoglalkoztatottak, illetve segítők segítségével ezt megépítjük, és aztán advent első vasárnapja az, amikor este összejövünk, és a
Vince atya megáldja, megszenteli a Betlehemet, és aztán egy nagyon jót végre tudunk beszélgetni egymással. Azt gondolom, hogy a mai világban nagyon-nagyon fontos. Most is elég sokan voltunk a Betlehem szentelésen, és nagy örömünkre szolgált, hogy nagyon sok gyermek is eljött rá. A mai nap folyamán került megrendezése másodjára most már az adventi vásáratalában. Ugye tavaly sajnos a pandémia miatt nem tudtuk megrendezni. 2019-ben volt az első ilyen vásárunk, most pedig megrendezzük a másodikat. Azt gondolom, hogy nagyon klasszul fog sikerülni, nagyon sok árus, több mint 10 árus vesz részt a vásáron. A vásáron a Mikulás is körülnézett, és barátkozott a gyerekekkel. Köszönöm szépen, kicsit fáradtam már, mert tegnap is itt a faluban már 110 gyereknek adtam ki csomagokat. Ma meg szerveztünk itt ilyen kis Mikulás futást, ilyen közel 100 ember szaladgált végig itt a falun. Mindenkinek tudunk egy kis ajándékot adni. Minden gyerek nagyon örül. Hál' Istennek az idő is kegyes velünk. Igaz, hogy a szánomat nem tudtam használni, de azért megoldtuk, hogy itt vagyok. És akkor még annyit mondanák, hogy hétfőn az óvodába és az iskolába is ellátogatok, és minden gyereket meglátogatok. Az Együtt Attal a Jövőért Egyesület idén is elindította adománygyűjtő akcióját. A felajánlásokból a településen élő nehéz helyzetben lévőknek szeretnének segíteni. Tavaly rendeztük meg először ezt az adománygyűjtést, így az adventi időszakban. Nagyon nagy sikere volt. 57 csomagot sikerült kiosztanunk karácsony előtt a faluban élő, elsősorban idős rászoruló lakóknak, illetve nagy családosoknak. Nagyon nagy örömmel fogadták ezt, úgyhogy reméljük, hogy az idén is ilyen nagy sikere lesz. Tavaly nagyon sokan, körülbelül ilyen 30-35 család támogatta ezt a gyűjtést. Volt, aki kisebb, volt, aki nagyobb adománnyal, voltak helyi vállalkozók, akik egy kisebb összeget ajánlottak föl, volt, aki nagyobb összeget, és akkor abból tudtunk vásárolni tartós élelmiszert. Az egyesület tagjai viszik ki a csomagokat. Az önkormányzattól megkapjuk a rászorulóknak a címét, nevét, hogy ki az, aki örülhet ennek a csomagnak, és akkor az egyesület tagjai szabad idejükben kiviszik ezeket a csomagokat. Karácsonyig még számos rendezvénnyel várják a falu lakóit Atalában. A település idén is csatlakozott az élő adventi kalendárium programhoz, így a gyerekek szüleikkel együtt minden nap egy feldíszített ablakot kereshetnek meg a faluban. A cél, hogy közösen hangolódjanak a karácsonyra, és összekovácsolódjon a közösség. Helyi kézműves alkotók kínálták portékáikat az adventi kirakodó vásáron Kaposszegcsön. A gyerekeknek interaktív zenés műsort szerveztek, a hangos énekszóra pedig a Mikulás is megérkezett. Advent van, karácsony közeleg, lassan fogy el a fény, nődögél a hideg. Megőszül az ég is, szürke esztétjéből, de égi fény közelít, az égi békéből. Az ünnepre hangoló meghitt gondolatokat osztott meg a résztvevőkkel Fejfer Jánosné, a Kaposztekcsői Német Nemzetiségi Önkormányzat elnöke. A civil szervezet, a Faluszépítő Egyesület és az önkormányzat közösen rendezték meg az adventi kirakodó vásárt a településen. Az adventi vásárt már nagyon hosszú ideje rendezi a Nemzetiségi Önkormányzat. Mindig advent első, második vasárnapján szoktuk rendezni, és az utóbbi két évben a Mikulással egybe kötött volt, mert az emberek nagyon nehezen mozdultak ki két szombaton, amikor a téli munkák, disznóvágás idején, borfejtések idején, két hétvégét nehezen mozdultak, és így a gyerekekkel sokkal több ember vett részt a rendezvényen, és hangulata volt mindig az adventi vásárnak. Tavaly ugye ezt nem tudtuk megrendezni, ezt a rendezvényt, holott hagyomány, sok évre tekint vissza, több mint 10 évre, és gyakorlatilag örülünk, hogy idén szűkebb körben, mint eddig szoktuk, de azért meg tudtuk rendezni. Három szervezője van ennek a rendezvénynek, a Német Nemzetiségi Önkormányzat a főszervező, aztán a Faluszépítő Egyesület, és az önkormányzat gyakorlatilag besegít az egésznek a szervezésébe. Nagyon jó az együttműködés ezek között, a szervezetek között, és így látható is, hogy sok kis kézműves kijött, ők főként helyi kézművesek. Volt, amikor többen voltak, volt, amikor kevesebben, most azt mondom, hogy egy ilyen közepes létszámú kis kiállítás, illetve vásár van itt a téren. A gyerekeknek csokit és cukrot osztogattak, a levegőben pedig finom illatok terjengtek. Az advent szó eljövetelt jelent,
és a találkozások örömét, a beszélgetések örömét, és úgy gondoltuk, hogy az adventi vásár ennek nagyon jó színhelye lehet, egy kis forralt bor mellett, kalács, pogácsa mellett. Ez a rendezvényünk mindig jól sikerül, akár szép idő volt, sütött a nap, vagy akár havazott, mindig megvolt a megfelelő hangulata, és ezt a hagyományt szeretné a Német Nemzetiségi Önkormányzat tovább megtartani, és a falu életét ezzel meghitté, szépé, színessé tenni. A hangos énekszóért cserébe meglepetés is érkezett a gyerekekhez. A nagy szakálú piros ruhás személyében, aki ez alkalommal nem a szánból, hanem a buszból szállt ki. Mosolygos, boldog gyermekarcok várták már. Egy rövid, együtt töltött idő után azonban tovább kellett mennie. Nagyon-nagyon örültem a rengeteg gyereknek, ahogy megálltunk. Hát sajnos a szarvasok azok csődöt mondtak, autóval kellett jönni, de modernizáljuk magunkat, és a gyerekek éneke nagyon tetszett, de az időm ugye nem túl hosszú, és kell mennem tovább, hogy a többi gyerek is kapja a zsákból a sok finom édességet, szaloncukrot, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehettem. Hát a településnél az adventi korszakban ez az első, hogy együtt vagyunk, illetve a második alkalom, a vírus miatt harmadik lenne. Általában mi külön szoktuk a Mikulást hívni, a Lovas Mikulást, és szánkon vagy kocsin érkezik, és megvendégeik a gyerekeket teával, különböző édességekkel, pufival, mindennel. Zsíros kenyérrel, illahagymás zsíros kenyérrel, ez nagyon sztár volt a dolog, de hát ezt most sajnos nem lehet. Ezt nem lehet, és mivel ők most nem tudnak jönni, ezért csatlakoztunk a többi civil szervezethez, hogy így jobban megtaláljuk a megfelelő embereket, és így rendeztük meg azt, hogy a Mikulás ismét jött. A táskájában a szokásos, amit eddig is szokott hozni a gyerekek részére, és most viszont előre csomagolt ajándékot tudunk adni, nem kézzel megfoghatott, amihez nehogy probléma legyen. A Faluszépítő Egyesület, a Német Nemzetiségi Önkormányzat és a település vezetés a jövőben is szeretné megőrizni és tovább ápolni az adventi vásár, valamint a karácsonyi készülődés hagyományát, amely a falu apraja nagyját évről évre összehozza. Ünnepi koncerttel folytatódott az adventi program sorozat Dombóváron. A Művelődési Ház színház termében a Székelyföldről származó László Attila énekelt, majd a helyi iskolások adták elő karácsonyi műsorukat. A rendezvény végén önkormányzati képviselők és a metodista egyház dombóvári lelkésze közösen gyújtották meg a második gyertyát az adventi koszorún. Ismert és saját dalokkal lépett színpadra Dombóváron László Attila. A Székelyföldről származó fiatal énekest 10 évvel ezelőtt egy tehetségkutató műsorban ismerhette meg az ország. A csillagszületik után, hát ugye 10 év eltelt kereken, 10 éve a műsor, amióta volt, és hát eléggé az életem megváltozott, és örülök annak, hogy a zenének élhetek 10 év óta, és azt csinálhatom, amit szeretek, és 10 év után is ezt látom, és ezt akarom mondani, hogy a következő 10 év után is ezt tudjam mondani, hogy ugyanúgy a zenében vagyok, és ezzel próbálok járni az úton, és adni az embereknek is alkotni. László Attila a Székely kör meghívására érkezett Dombóvárra. Tavaly terveztük, hogy elhívjuk László Attilát koncertre, csak ugye nem sikerült, úgyhogy mert a kapcsolatot felvettük vele, és már az első telefonos beszélgetés után én úgy mondtam, hogy ez egy jó teli találat volt, hogy egy ilyen fiatal embert hívjunk meg. Nagyon szeretjük a dalait, ő is székely, tehát adott a helyzet, hogy meghívjuk, és akkor most itt élőben láthattuk, fantasztikus élmény volt. A koncert után a helyi iskolások adták elő karácsonyi műsorukat. Thank you.
hagyományokhoz híven két iskola adott műsort, a József Attila Általános Iskola tanulói Delia Orsolya vezetésével, tanárnő vezetésével, illetve az Apáczai Szakképzőiskola diákjai adtak műsort. A nagyon gazdag program volt. Betegek, gondjaik vannak, nincs idejük. Majd később haldokolnak. Nincs. Késő. Több idejük már nincs. Így szaladnak az emberek az idő után, Uram. Átrohannak a földön, sietve, tülekedve, túlterhelten, fejvesztetten, hajszoltan. Birtalan József egy verset olvasott fel a művelődési ház előtti téren összegyűlt közönségnek, amely rohanó életvitelünkről és az időről szólt. Arra van időnk, amire akarjuk, hogy legyen. A mai ember csak rohan, kapkod, semmire sincs ideje. És ezzel volt kapcsolatos az az ige szakasz is, amit Pál apostol ír, hogy amíg időnk van, tegyünk jót mindenkivel. Nem tudjuk, meddig tart az időnk. Krisztus második visszajövetelét várjuk, nem tudjuk, mikor következik be, hogy ő jön le, vagy mi megyünk föl, nem tudjuk. A rendezvény végén a hagyományokat követve meggyújtották a második gyertyát az adventi koszorún. Karácsonyig még számos programmal várják az érdeklődőket a szervezők. Trófea szemlét tartott a Kocsolai Dám Vadásztársaság, ahol a tagok mellett jelen voltak a környékbeli polgármesterek és a vadászkamara tagjai is. A tavalyi eredményeket is túlszárnyalták a kiállított agancsok, átlag súlyuk 4 kg 60 deka volt. 2007 óta folyik vadgazdálkodás a Kocsolai területen, ahol 2017-ben alakult meg a Kocsolai Dán Vadásztársaság, amely idén Dalmador rendezte meg trófea szemléjét, amely a vadász életében mindig egy jeles nap. Minden évben szoktunk, igaz, tavaly elmaradt a pandémia miatt, de különben minden évben szoktunk egy trófea szemlét rendezni, ahová nagyon sok szeretettel meghívjuk a vadásztársaimat, az elejtőket, azokat a szerencsés vadászokat, akiknek sikerült elejteni dámbikát nálunk. Azt mondanám, hogy nem vagyunk sokan, 11-en vagyunk vadásztársasági tagok. A 11-nek a többsége az földtulajdonos is itt a környéken, tehát ahol vadgazdálkodunk, úgyhogy többsége földtulajdonos, felállítottuk a dám trófeákat, meg van az idén sikerült elejtenünk kettő nagyon szép gimbikát is. A trófea szemle, ugye azért szemle, hogy ki állítottuk oda a trófeákat. Eljöttek azok a vadászok, akiknek sikerült elejteni ezeket a trófeákat. A Kocsolai Dám Vadásztársaságnál 4000 hektáron zajlanak a vadászatok Kocsola, Gyulaj, Nagykonyi, Szakcs területeken, ahol már a gímszarvas is megtalálható, noha nem ez a terület mérvadó vadja. Fő vadfajunk a dám, ilyen 200-250 darabos törzslétszáman, hogyha egyáltalán lehet erről beszélni, hogy létszáma vadnál tartunk itt a területen. Egyre jobban előfordul egyébként nálunk a gímszarvas. Idén már lőtünk is két jó bikát, és egyébként nagyjából egy ilyen 20-as, 25-ös létszáma van jelen. Az őz még a fővadfajunk, illetve azt gondolom minimális létszámban a vaddisznó. Hát mivel a dám itt nálunk a kiemelt jelentőségű vadfaj, aminek egyébként egy nádazsi plakettet is kaptunk ezért egy kiemelt gémmegőrzésben, az idei trófea minőségek jóval jobbak, mint a tavalyiak. 7 dekával azt jelenti, hogy 0,7 kg-mal jobbak az átlagsúlyok, mint tavaly voltak. Hogyha ezt gyakorló vadgazaként kellene megmondanom, akkor sajnos csak tapogatni tudnék, de az biztos, hogy nagyon jó átlagsúlyokat lőttünk, és nagyon jókorú bikákat. A 25 darab bikának 48%-a érmes, ebből 12 darab bika aranyérmes, és egyébként az átlagsúlyunk is a 25 bikánál 3 kg 90 deka. A jó trófea minőséget adó bikák, amik egyformák és mondjuk szabályosak, azoknál pedig 4 kg 60, úgyhogy egy nagyon-nagyon kiemelkedő és nagyon jó év. A vadászmester immár 17 éve vadászik a Kocsolai Vadásztársaság területén, ahol számos vadat ejtett már el. Ez a dámbarcolgás egy kiemelkedő élmény annak egyébként, aki még nem volt benn, vagy aki itt egyébként bent van.
Itt lekkekben nagyon sok bika nagyon szépen tud barcogni. Ennek a vadászat egyébként egy rendkívüli élmény. Idén meg azt gondolom nagyon sok jó bikát láttunk benne a területen, nagyon jó ígéretes bikákat, amiket meghagytunk. Úgyhogy nekem ez egy mindig egy hogy is mondjam, mint a Széchenyi mondta, az ünnepnapok, amikor ki tudunk menni, és kimehetünk és nézhetjük ezeket a bikákat. Adalmanni Kúria parkjában a Baranyai Vadászkürt együttes szolgáltatta a zenei aláfestést a trófea szemléhez, melyen a környező települések polgármesterein kívül a vadászkamara tagjai is tiszteletüket tették. A kiállított trófeák mögött büszkén álltak az azokat elejtő vadászok, hiszen kiemelkedő, figyelemre méltó eredményekről tesznek tanúbizonyságot. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!